Sziasztok, Messi vagyok, és ma a Bose Quiet Comfort fejhallgatóról fogok beszélni. Ha véletlenül néha Bose-nak ejteném, akkor elnézést kérek, valahogy én így szoktam meg, de egyébként rá is kerestem, tanácsot is kértem a mesterséges intelligenciától, elvileg úgy kell kiejteni, hogy Bose, tehát angolosan. A lényeg, hogy azért készítem ezt a videót, hogy segítsek. Semmiféle célom nincs vele, engem a Bose aztán nem támogat. Őszintén kicsit szégyellem is, amikor olyan videót készítek, ahol terméket ajánlok, vagy nem ajánlok éppen, mert hát milyen már, hogy nem fizet senki, mégis egy termékről beszélek, de mégis muszáj, mert vannak olyan élethelyzetek, amikor egy felhasználó, fogyasztó, átlagember eltéved a sok-sok árunak a fergetegében, és nehezen tud dönteni. És az ilyen videók azok hasznosak, hogy döntéseket hozzatok, hogyha szükségetek lenne a tanácsra. Én ezt a Bose Quiet Comfortot azért vettem meg, mert jó pénzért egyébként, elég húzós ára volt, 70-valahány ezer forintba került nekem, de összetehetem érte a kezemet, mert valójában egy repülőtéren vettem meg, tudod, duty free, úgyhogy áfamentesen sikerült hozzájutnom. Ennél te csak drágábban fogod megvenni valószínűleg, ha csak nem utazol te is, és látogatod meg pont azt hiszem, hogy a szingapúri repülőtér volt, de most ebben nem vagyok teljesen biztos már. Viszont, ha nem tudod kipróbálni magad ezeket a fejhallgatókat, akkor borzasztó nehéz lehet választani. Ugye mit látsz? Rákeresel az interneten, látod, hogy van Bose, Sony, Sennheiser, akkor olcsóbb kategóriások, drágább kategóriások, mindegyiknél, hogy milyen tuti dolgokat tud, mert az egyik ilyen 3D, a másik olyan surround, meg mit tudom én. De hát ugye, amíg te ezt nem próbálod ki, addig ez pont egy olyan szubjektív valami, ami papíron rohadtul nem mond semmit. És ráadásul be is csaphat. Azért csaphat be, mert nem feltétlenül a legdrágább a legjobb. Most miért vettem meg én mégis ezt a viszonylag drága fejhallgatót? Azért, mert ezt találtam a legjobbnak, és én mindenképpen úgy akartam vásárolni, hogy egyet veszek, de az több évre, és az legyen jó. Tehát, ha majd használom, ne folyamatosan azon kelljen gondolkodnom, hogy a bánatért pont ezt vettem meg, egyébként vacak, de hát most már ez van, ezt kell hallgatni. Ráadásul jó drága is volt, úgyhogy duplán ezt kell hallgatni. Nem akartam ezt. Azt akartam, hogy amit megveszek, az valóban engem kiszolgáljon, és élvezettel tudjam használni. De éppen ehhez, hogy egy ilyen terméket választhassak, hát szükség volt rá, hogy fizikailag megnézhessem egyáltalán a választékot, hogy kipróbálhassam a fejhallgatókat, és ez az, ami baromira nehéz, mert hát ez nem úgy van, hogy odamész egy boltba, és akkor ott van az összes versenyző, és mindent kipróbálhatod. Hát ez nagyon ritka, hogy így legyen. De szerencsére éppen utazgattam a múlt pár hónapban, úgyhogy sok országban, sok boltba be tudtam ugrani, és igen, voltak boltok, ahol viszont valóban ki volt téve egy-kettő. És el tudom neked mondani, hogy például a Bose saját termékei közül baromira nem az Ultra nyert, legalábbis nálam. Tehát ha engem kérdezel, ne vedd meg, mert marhára nem éri meg az árkülönbözet, sőt. Ugyanis én elhiszem, hogy az Ultra az a legfejlettebb, ilyen-olyan extra funkciókat kínál, meg nem is tudom már mikkel reklámozzák, hogy ilyen koncertminőség, vagy nem tudom. A lényeg, hogy ha jól tudom, akkor olyan funkciója is van, hogy több irányból hallhatod a hangokat jönni, de a lényeg, hogyha felveszed, felpróbálod, hát a normál
alap Quiet Comforthoz képest egyszerűen rossz a hangminősége. Legalábbis nekem. Mert hangsúlyozom, hogy itt én bármit mondok, az mindig csak az én véleményem lesz, az én fülem. Én olyan felhasználó vagyok, aki szereti, hogyha a basszus az úgy melbevágja. Tudod, úgy oda bassz. De azt nem szeretem, ha a basszus egyben primitív is, mert sokszor a erős basszus csak annyit jelent, hogy élvezhetetlenül rezeg, rezonál a hang, és az nem jó. Tehát körülbelül olyan, mint amikor egy gyenge membránra küldöd rá a durva basszust, és valahogy érzed, igen, ott van a basszus, mert megjött, de nem jó. Tehát én olyat akartam, ahol meg is jön a basszus, van basszus. Az jó is, és ezen felül nem teszi tönkre az összes többi hangot. Tehát én eléggé audiofil vagyok. Szeretem, hogyha hallgatok egy zeneszámot, és tudom élvezni a dinamikáját, ugye ott a basszus, de az apróságokat, egy háttérben szóló gitárt, vagy fuvolát, vagy bármit ki tudok hallani, vagy csak a cintányért. Mert én ugye doboltam például, és engem mindig is érdekelt, hogy a cintányér hogy szól, mert nekem az egyébként szakmai alapon is érdekes. Úgyhogy én ilyen füllel választottam fülhallgatót, és engem például a Bose Ultra nem elégített ki, valahogy a hangja nekem olyan erőtlenül gyenguszka volt. Tehát nem éreztem, hogy ez egy 120-150, nem tudom hány ezer forintos fülhallgató vagy fejhallgató lenne a fejemen, hanem hát azt éreztem, hogy ezt 20 000 forintért is tudja bármelyik fülhallgató vagy fejhallgató. Bocsánat, én mindig fülhallgatót mondok, nekem valahogy nehezen jön a számra ez a szó, hogy fejhallgató, headphone, ugye. De a normál Quiet Comfortnál megtaláltam ezt, ahol azért hangsúlyozni kell, hogy ugye, ha egy fülhallgató nem vezetékes, akkor hát nem biztos, hogy fogja tudni adni neked azt a dinamikát, mint amit a vezetékesek tudnak. Ugye ott sem mindegyik, csak amelyik jó. Most csak a jókról beszéljünk. Mert ugye mégiscsak másképp gazdálkodik az árammal, könnyűnek kell lennie, tehát más követelmények vonatkoznak egy ilyen teljesen mobil fejhallgatóra, és ez ugye azzal jár, hogy esélyesebb, hogy maga a zenei hangzás nem lesz olyan jó. De azt mondom, hogy ez a Bose Quiet Comfort, ez igen, ringbe tud szállni azokkal is, amik dróttal vannak ellátva. Legalábbis össze lehet hasonlítani. És akkor most térjünk rá a Sony-ra, mert ugye a Sony a egyik nagy versenytárs. Én kipróbáltam a Sony-kat is, mindet, az összeset, és valahogy azt éreztem, a legtöbbnél valahogy nem volt nekem elég ütős, tudod. Hiányoltam a basszust. Ahol viszont volt basszus, ott azt éreztem, hogy egy kicsit olyan, ezt nehezen tudom másképp mondani, hogy olyan primitív, olyan rezegős. Úgyhogy valahogy nem tetszett. Azt nem mondom, hogy rossz volt, mert tehát azért használtam már rosszabb fejhallgatókat is, de megint csak az, hogy ahhoz az árhoz képest, amit elkérnek érte, hát ahhoz képest nem. És ráadásul nem tetszett, legalábbis nekem nem tetszett a zajcsillapítás, a zajszűrés. Valahogy sistergősebb volt nekem, és akkor most rátérek a Bose Quiet Comfort másik nagy előnyére, hogy az összes fejhallgató közül, amit én kipróbáltam az elmúlt hónapokban, és azért volt néhány tucat, a Bose Quiet Comfort volt az, ahol azt éreztem, hogy igen, ez úgy elszakít a külvilágtól. És
repülőn például kifejezetten hasznos. Van másik, van bedugós fülhallgatóm is, az is zajszűrős, és én nem mondom, tehát az se rossz, de ahhoz képest is nagyságrendekkel jobb ez. Ugye egyrészt van fizikai szűrés, és amikor bekapcsolod, akkor még rátolja a elektromos zajszűrést is. És nagyon jó. Legalábbis ahhoz képest, hogy fizikailag ma mi lehetséges, mert lehet, hogy 5 év múlva, 10 év múlva majd lesznek még jobbak ennél, amik akár tényleg maximális csendet varázsolnak a fejed köré, de most, amit a fizika és a technológia össze tud hozni így közösen, szerintem ez a legjobb. Kipróbáltam JBL-t, Sennheisert, Marshallt, kisebbeket, nagyobbakat, mindenfélét. Még kínai fejlesztőket is kipróbáltam. Mi is volt a neve? Hú, most nem fog eszembe jutni. De olyasmi, tudod, amik már azért úgy hallottad a nevét egyszer-kétszer, de még úgy vagy vele, hogy kínai. És még nem biztos, hogy megmered venni. Na, olyanokat is kipróbáltam. Az árukhoz képest jók voltak, mert itt ilyen 30 000 forintos fülhallgatókról beszélünk, de azért ehhez a Quiet Comforthoz képest sehol nem voltak. Különösen nagy csalódás volt nekem a Sennheiser. Sokkal-sokkal többet vártam. És azt hiszem, hogy a Marshall volt még nagy csalódás. A JBL azért nem, mert attól nem is vártam sokat, tehát elég gyenguszka volt mindegyik, de nem vártam sokat. Úgyhogy nem csalódtam. Annyit teszek még hozzá, hogyha nincs ennyi pénzed, de nagyon szeretnél egy jó fülhallgatót, akkor volt egy olcsó, ami tetszett. Ezt már is mondom neked. Ez kérem szépen a Soundcore Space One volt. Ez a gyártó honlapján jelenleg $99, oké, $100. Tehát fele annyiba kerül, vagy akár több mint fele annyiba kerül, mint a Quiet Comfort a Bose-tól. A zajszűrése nem volt olyan jó. Tehát azt konkrétan egy plázában, azt hiszem az is Szingapúrban volt éppen, bár ebben nem vagyok már teljesen biztos. Nem ott volt egyébként, eszembe jutott közben. Balin volt. Balira utaztam akkor éppen, és ott volt egy pláza, és ott próbáltam ki. Tehát ez a Soundcore Space One, ennek a zajszűrése nem volt olyan jó, az nem tetszett annyira. Tehát egy plázában álltam, és valahogy a pláza hangjait nem szűrte ki olyan jól, mint ahogy a Bose kiszűri. De azért rossznak sem mondanám, tehát mondjuk a Sonichoz képest viszont nem volt rossz. És na, annak tetszett még a zenei minősége. Bár én nem akarom most azt mondani, hogy az olyan kifinomult, mint a Bose. Én elhiszem, hogy a Bose az bizonyára jobban is ért hozzá, mert régebbi cég, ha jól tudom, nagyobb tapasztalattal. De amikor legalábbis elkezdtem ezzel a Space One-nal zenét hallgatni, hasonlót éreztem, hogy igen, megjön a basszus, igen, nem primitíven jön meg a basszus, élvezhetően, és hallom a többit is. Tehát tudom javasolni, annyi csak, hogy amióta én ezt kipróbáltam, azóta, pont most látom, ennek megjelent a második változata, mert most már van egy olyan, $30 drágábban, hogy Soundcore Space 2. Hát, hogy aztán ez mit tud, meg mit nem tud, én nem tudom. Úgyhogy
menjetek el Balira, abba a plázába, ahol én jártam, és próbáljátok ki, ott már biztosan ki lesz állítva ez a Space 2. Tehát remélem, hogy tudtam segíteni. Ez nagyon szubjektív volt, én tudom, és biztos észrevetted, én szándékosan nem dobálóztam most itt technikai adatokkal, mert hát az összes technikai adatot te is el tudod olvasni a weboldalakon, nem akarlak ezzel untatni. És hangsúlyozom, figyelj majd rá, hogy én nem mondom, hogy ezek a termékek tökéletesek. Például ez a Bose Quiet Comfort néha felbassza az agyamat, mert valahogy néha újra kell csatlakoztatni. Nem tudom, hogy miért, valahogy elveszti a kapcsolatot. Még nem jöttem rá, hogy most én csinálok valamit rosszul, bár őszintén nem hiszem, vagy hogy, de valahogy elég idegesítő, hogy mikor néha gyorsan felvennél, kell a zenehallgatás, és nem kapcsolódik. Miért nem? Megint újra oda kell tenni. Tehát nem mondom, hogy tökéletes a termék, és azt sem mondom, hogy minden funkcióban el van látva, mert amennyire tudom például, vagy legalábbis én így vettem észre, de hozzáteszem, én el sem olvastam a kezelési útmutatót. Tehát őszintén fogalmam sincs, hogy egyébként milyen funkciók vannak ebben a fülhallgatóban, meg milyenek nincsenek, de azt én úgy vettem észre, hogy például nem állítja le a zenét, ha leveszed a fejedről. Míg például a Ultra, ha jól tudom, leállítja. Tehát azért vannak a drágábbaknak még jobb tulajdonságaik, funkcióik, én ezt tudom, de ugye mi érdekli az embert, amikor fejhallgatót vásárol? Hát az, hogy amikor használja, akkor jó legyen a zeneminősége, mert hiszen zenét akarunk hallgatni, és a zenét azt élvezni akarjuk. És ez a legfontosabb. Tök mindegy, hogy milyen funkció, hogy akár még az is, hogyha csak mondjuk egy készülékre tud csatlakozni. Persze az rosszabb, meg minden, de nem az a lényeg. Ez egyébként 2 készülékre tud csatlakozni egyszerre. Hanem a zene minősége a lényeg, és talán még tegyük oda a zajszűrést, mert azért főleg aki utazik, a zajszűrés ez nagyon, nagyon fontos tud lenni. Egy 12 órás repülőúton például zajszűrés nélkül őszintén mondjuk ki, hogy egyszerűen szar. Tehát nem mondom, hogy tökéletes, és nyilván nézd meg majd az összes adatot, de amit neked mondani tudok, hogy ha szeretnél egy olyan fejhallgatót, amit ha használsz, a fizika és a technológia jelenlegi együttműködéséhez képest jól szól, akár egy drótos, és nincs vele komolyabb gond, tehát valami, ami nagyon-nagyon idegesítő lenne, amit ne lehetne elfogadni, akkor vedd meg ezt a Bose Quiet Comfortot, és ne is gondolkozzál, ne is gondolkozzál az Ultrában, ne vegyél Sony-t őszintén, ne vegyél Sennheisert, Marshall, JBL-t, stb. Ezt vedd meg, és nem fogsz benne csalódni. Vagy persze, ha nem hiszel nekem, akkor előtted is ott az út, hogy ha teheted, akkor szánd rá azt a néhány hónapot, amíg találsz olyan boltokat, üzleteket, ahol éppen 1-2 példány, 1-2 gyártótól ki van téve, és akkor, ha kedved van, akkor tesztelgesd, mert egyébként nyilván ez a legjobb. Nyilván az a legjobb, ha te magad megnézed, hogy a te fülednek mi a jó, mert lehet, hogy neked például a Sony jobban fog tetszeni. De ha nincs erre időd, hanem csak szeretnél egy olyan fejhallgatót, ami nem rossz választás, akkor ezt vedd meg, és le van zárva. Történet vége, innentől kezdve csak élvezned kell a zenét. Ha nincsen, hát legalább 70 valamennyi, de inkább 80 valamennyi, esetleg 90 valamennyi ezer forintod, sőt, akár 100 000 forintod, mert ugye ez sok színváltozatban érhető el, és észrevettem, hogy egyes színváltozatok drágábbak szoktak lenni helyenként, nem mindenhol, de helyenként. Akkor pedig ezt a Soundcore Space One-t ajánlom, mert azt meg fogod szerezni 30-valahány ezer forintért, és hát majdnem ott van. Tehát szerintem vállalható. Azt hiszem, mindent elmondtam.
Hogyha hasznos volt neked ez az információ, akkor kérlek iratkozz fel, lájkolj, mert nekem ezzel segítesz. És hát legközelebb majd megint valami olyat fogok tesztelni, vagy csak simán beszélni róla, ahogy most beszéltem erről a Bose-ról, ami ugye hasznos lehet neked, és esetleg megválaszolok a videóban egy-két olyan kérdést, amit tudni szeretnél. Úgyhogy örülök, hogy itt voltál velem, kellemes napot kívánok neked, szia!